Üdvözöllek ezen a vezetett meditáción, ami segít elaludni. Ha még nem feküdtél le, akkor ezt tedd meg most, és keress egy kényelmes pozíciót az ágyadban. Nyújtózz el a párnádon, burkolózz be a takaródba, és lassan csukd be a szemed. Vegyél egy mély lélegzetet, és ahogy kilélegzel, érezd, hogy a tested ellazul, és belesüllyed az ágyba. Csak pihenj, és engedd el a napodat. Vegyél még egy mély lélegzetet. Hagyd, hogy a tüdőd teljesen megteljen levegővel. Ahogy kilélegzel, érezd, hogy egyre mélyebbre süllyedsz az ágyadban. A tested egyre jobban elnehezedik, te pedig egyre nyugodtabb leszel. Most összpontosíts a lábadra. Vegyél egy mély lélegzetet, és ahogy kilélegzel, engedd, hogy a lábad teljesen ellazuljon. Érezd, ahogy a lábujjaid és a sarkad izmai teljesen ellazulnak. Minden egyes lélegzetvétellel a lábad egyre jobban ellazul és elnehezedik. Hozd a figyelmed a bokádra, a vádlidra, a térdedre és a lábszáraidra. Vegyél egy mély lélegzetet, és kilégzéskor engedj el minden feszültséget. Érezd, ahogy a lábfejed és a lábad ellazul. Minden egyes lélegzetvétellel az egész alsó tested egyre jobban ellazul, te pedig mélyebbre süllyedsz a béke állapotába. Tudatosítsd a csípődet és a hátad alsó részét. Vegyél egy mély lélegzetet, és ahogy kilélegzel, érezd, hogy a csípődből és a hátad alsó részéből minden feszültség távozik. Minden egyes lélegzetvétellel a csípőd és a hátad alsó része egyre jobban ellazul, és egyre jobban belesüllyedsz az ágyadba. Most összpontosíts a hasadra és a mellkasodra. Vegyél egy mély lélegzetet, és ahogy kilélegzel, érezd, ahogy a hasad és a mellkasod teljesen ellazul. A légzésed lelassul, és egyenletessé válik. Minden egyes lélegzetvétellel a tested egyre jobban ellazul, és egyre nyugodtabbnak érzed magad. Fordítsd a figyelmedet a válladra és a karjaidra. Vegyél egy mély lélegzetet, és ahogy kilélegzel, hagyd, hogy a vállad és a karjaid elnehezedjenek. Érezd, ahogy a vállad, a karod, a kezed és az ujjaid izmai ellazulnak. Minden egyes lélegzetvétellel a karod egyre jobban ellazul, te pedig egyre mélyebbre süllyedsz a nyugalom állapotába. Most figyelj a nyakadra és a torkodra. Lélegezz be, és kilégzéskor engedj el minden feszültséget. Érezd, ahogy a nyakad és a torkod ellazul. Végül összpontosíts az arcodra és a fejedre. Vegyél egy mély lélegzetet, és ahogy kilégzel, engedj el minden feszültséget az állkapcsodban, az arcodon, a szemedben és a homlokodon. Érezd, ahogy
ahogy az egész fejed ellazul, és teljesen nyugodtnak érzed magad. Most, hogy a tested teljesen ellazult, a fejed fölött képzelj el egy ragyogó fehér fényt. Ez egy tiszta és gyógyító fény. Ahogy elkezd áramolni feléd, érezd, hogy megtisztítja az egész testedet és energiameződet. Ez a fehér fény elkezd a fejed tetejétől lefele haladni, végig az arcodon, a nyakadon, a válladon és a karodon, majd tovább halad a mellkasodon, a hátadon, a hasadon, a csípődön és a lábadon, egészen a lábfejedig. Ahogy ez a fehér fény átáramlik rajtad, megtisztít minden negatív energiától, és felold minden feszültséget. Könnyebbnek, békésebbnek, és teljesen tisztának érzed magad. Most képzeld el, hogy egy gyönyörű erdő szélén állsz. Éppen naplemente van. Az égboltot a narancssárga, a rózsaszín és a lila árnyalatai díszítik. A testedet a friss levegő és üdes szél símogatja, és érzed a fenyők és réti virágok illatát. Ahogy belépsz az erdőbe, érzed, hogy a béke érzése elárasztja az egész tested. A mohával és lehullott levelekkel borított talaj kellemesen lágy a lábad alatt. Minden egyes lépéssel úgy érzed, hogy egyre erősebben kötődsz a földhöz. A természet lágy hangjai vesznek körül. Hallod a levelek halk zizegését, a madarak távoli hívogatását és a közeli patak csordogálását. Ezek a hangok a relaxáció még mélyebb állapotába ringatnak. Ahogy az erdőben egyre beljebb sétálsz, egy tisztásra érkezel, amely a holdfény lágy fényében fürdik. A tisztás közepén egy hatalmas, kényelmes, puha ágy hever. Békésnek tűnik és hívogatónak. Az ágyhoz sétálsz és lefekszel. Magad alatt érzed a matrac gyengéd, megtartó erejét. Az ágyad gyönyörű, fénylő Szent János bogarak veszik körül. Fényük úgy pislákol, mint a csillagok az elsötétedő égbolton. A hold most már fényesen ragyog fölötted, és derűs fényt vet a tisztásra. Érzed, ahogy szelíd, nyugtató energiája átjár, a nyugalom és a béke érzésével tölt el. Most képzelj el a fejed fölött egy lágy, meleg fénysugarat. Ez a fény megnyugtató és szelíd, segít, hogy még jobban ellazulj. Ahogy ez a fénysugár lefele halad, megérinti a homlokodat, és felold minden feszültséget. A fény tovább halad a testeden, elér a szemedhez, az arcodhoz,
és az állkapcsodhoz. Ellazít minden izmot, amit megérint. Érzed, hogy az arcod ellazul. Ez a meleg fény lefele halad a nyakadon és a válladon, és minden feszültséget felold. A vállad ellazul, és érzed, ahogy az elmúlt nap súlya lehull rólad. A fény végigvándorol a karodon, a kezeden és az ujjaidon, és a karodat lazának és könnyednek érzed. Most a fény tovább halad a mellkasodon és a hátadon. Ellazítja minden testrészedet, amit megérint. Érzed, hogy a légzésed lassúvá és egyenletessé válik. A fény tovább halad lefele a hasadon és a csípődön, és minden makacs feszültséget felold. Érezd, hogy az egész felső tested ellazul. A meleg fény most lefele áramlik a lábadon, a térdeden, a vádlidon, és végül a lábfejeden. Most már a tested minden része teljesen ellazult, elnehezült, te pedig tökéletesen békés és nyugodt vagy. Ahogy ott fekszel a tisztáson, biztonságban vagy, és teljesen nyugodtnak érzed magad. Az erdő halk hangjai, a Szent János bogarak, és a holdfény lágy fénye a nyugalom tökéletes selyemkubóját hozza létre körülötted. Engedd meg magadnak, hogy egyre mélyebbre merülj ebbe a békés állapotba. Tudd, hogy a természet szerető energiája vesz körül, és hogy teljes biztonságban vagy. Vegyél még néhány mély, nyugtató lélegzetet. Minden kilégzéssel érezd, hogy egyre közelebb sodródsz a mély és pihentető alváshoz. Amikor készen állsz, engedd meg magadnak, hogy teljesen elengedd magad, és mély, békés álomba merülj. Szép álmokat!